éhes, de hát az vásra, akinek ilyen hosszú, ilyen nagy a talisznyája. De csak mentem mégis tépen, hogy az iskoláig nem értem. Az iskola kapja, hogy gyökeret vett a tépen. Álltam, és váltam, bátorító szóval nem jött a tanító. Akkor szeretek iskolába járni, és akkor is jó, amikor a folyosók találkozunk a példából, akivel sajnos nem egy osztályba járunk, de ilyenkor oda kiabáljuk egymásnak, hogy szia, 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 szia. Ezzel csak mi ketten tudunk nevetni, mert a többiek nem értik, akkor is szeretek iskolába járni. Persze közkeit volna értenék, mert nekem az óvodában a kicsi volt a jelen matilájé, pedig a közben. De én mindig összetérőzett a közben. És akkor is szeretek iskolába járni, mikor a tanító nekünk felemeli a füzetemet, és megmutatja a többieknek, hogy nézzétek, így kell ezt ügyesen csinálni. Szóval sokszor szeretek iskolába járni, de van, amikor nem. Látok az asztalotokon, van három körte. Jön böske húgod, és megeszik egyet, hány marad még? Marad még három testvére. Nem a testvéreidet kérdeztem, Jancsi, hanem hogy hány körte marad még ott az asztalon. Most egy kicsit a közönség. Egy sem, mert böske mind a hármat megeszik. Nem értetted meg, Jancsi. Nem igazi körtéről van szó. Csak úgy mondjuk, hogy az asztalon van három körte. Igazából nincs ott egy sem. Azt rosszul gondoljuk, mert nálunk körte nincs, egy mágszem se nem is volt. Ide figyelj, Jancsi! Én csak úgy mondom, hogy három körte van. Igazából nincs ott egy sem. Ebből a három körtéből, ami a valóságban nincs is ott, megeszik böske egyet. Hány marad még? Egy sem, mert a valóságban nincs is ott egy sem. De ha a valóságban mégis volna ott három körte, és te látnád, hogy böske... Gyere, Zoknikám! Gyere be a paklan alá! Hű, oldalt bejön a hideg! Kapitánunk, kapitánunk, léket kapott az ágy! Mindjárt elsüllyed, ezt be kell tönni. Hú, ez megvan, ez kemény munka volt. Ezután egy pár perc pihenés jár. Majd felveszem a ruhát. Most pihenek. Pisti, te még az ágyban vagy? Hiszen 8 óra van már. Már megint elkésel az iskolából. Hű! Elaludtam már megint. Mi lesz most? Még jó, hogy a zoknim rajtam van. Hiba. Akkor jól van. Mi? Nincs bizony jól. Miért nem? De hogy is van jól? Nincs sok pénze. Csupa rézgaros. Az már baj. Nem is olyan nagy baj. Miért nem? Mert én ezen a pénzen vettem 4 kövér disznót. Úgy már jól van. Nincs is olyan jól. Mert mikor anyám kisütötte a zsírjukat, megtanulnak beteget. Ha a gyerekek kicsúfolva élnek, megtanulnak kégyelzések lenni. Ha a gyerekek megszégyenítve élnek, megtanulnak bűnösnek lenni. Ha a gyerekek toleráns légkörben élnek, megtanulnak türelmesek lenni. Ha a gyerekek bátorítva élnek, megtanulnak meg bizalommal lenni. Ha a gyerekek megdicsérve élnek, megtanulják megdicsérve érezni magukat. Ha a gyermekek méltóságban élnek, megtanulják az igazságot. Ha a gyermekek biztonságban érzik magukat, megtanulják hinni. Ha a gyerekek hitelesen élnek, megtanulják hitelen szeretni. Ha a gyerekek elfogadva és barátságban élnek, megtanulják megkeresni a szeretetet a világban. És kívánom, bármerre lépnek az életben, mindenhol szeretetet találjatok. Mi is megtanulunk szeretni egymást, és megtanultuk a barátaink, vár, tartaték, virágok, patakok és erdők. Akár merre járok, játékos tavaszban, halászínű nyáron, mindenhol mindig hazavágyom. Ha egy tájat nézem, anyám arcát látom. Kékül nyári égen, szemem mosolygásában, szellőtúrgalásban, sejmes puha hangját hallom szólni hozzám. Nálad kedvesebb táj, ez jó? S ha teljes emberségemben akarsz megismerni engem, a lélek, lélejtekéig,
és a saját lelkét hallja minden dalba. És akinek szép lelkében az élet, azt hallja a mások énekét is szépnek, Babis Mihály. És akinek szép lelkében az élet, azt hallja a mások énekét is szépnek. És akinek szép lelkében az... Azért vagyunk, hogy minden társ, hogy jössz a szót, hogy olvasd a kírást. Azért vagyunk, hogy minden megtanul, hogy az éppen számon fordulhatunk. Minden élet kő egy épületben. Minden élet hang egy tenger által mormol dalban. Sorsokból szőtt óriási szőnyeg, Isten szőtte óriási dallam, Szőcs Géza. Minden élet kő egy épületben, minden élet hang egy tenger által mormol dalban. Sorsokból szőtt óriási szőnyeg, Isten szőtte óriási dallam. Thank you.
oly szokatlan, mintha nem lenne senkivel. Egyszerre csak nyílik az ajtó, Anitó néni karca feldeül, tartta mosolygós csokrok várják, szurkan, melepülőtetül. Kórus nélküli zeng az ének, sok gyermek hangszányra kap, madárdal kíséri a kertből, igazi ünnep ez a nap. Dávid Benjamin, begyártozott kevelét. Valentina ugye nincs itt, Horváth Alexandra, tessék, az emléklapod itt marad, Apáti Antiska, Molnár Adrien,